A város számos pontján látható új facsemeték kerültek ki a közterületekre. A Várva Kft. Munkatársai több napon át dolgoztak azon, hogy újabb fákat ültessenek, vagy pótolják azokat, amiket vandálok kitörtek, vagy az időjárás miatt kipusztultak. A elmúlt hét folyamán lettek a tervezett faültetések megoldva itt a városban, körülbelül 66 fa lett elültetve különböző helyszíneken. A lényeg az, hogy nagy részt sok esetben a tavaszi aszályban kiszáradtakat kellett pótolnunk, vagy a viharos szélben kitörteket. Ezen kívül volt egy-két eset a fürdő környékén, amikor egész egyszerűen májusfának elfűrészelték keresztben a hársfákat, ezeket kellett pótolnunk. Itt a Széchenyi úton hársfákat ültettek, a Szolnoki úton gesztenyét, juharokat, a Kárpátia-Úrél utcában pedig galagonyát. Szerencsére az időjárás is engedte, hogy dolgozzanak, mondta Hervai Gergő. Most pont szerencsénk volt, mert az időjárás engedte az ültetést, még a talaj nem fagyott át, úgyhogy alkalmas volt rá az idő. Ezen kívül jövőre is szeretnénk még folytatni. Bemiskola előtt például, vagy például még itt a Széchenyi úti sorházak előtt további 8-10 hársfát szeretnénk elültetni. A Bemiskola előtti fák kivágása nagy visszhangot keltett a közösségi médiában. Nagyon beteg vérszilvák voltak minden egyes szélvihar idején. A járdára leszakadt ágakat kellett takarítsunk utána. Teljesen el volt gombásodva a törzse, a vázágak, tehát muszáj volt most már végleg kivágni őket, de már ott meg is jelentek az új fák, aranykőrisek vannak végültetve, és akkor ezeknek a kivágottnak a helyére is be fogjuk rakni az aranykőriseket. A csemeték tehát kikerültek, kérnek mindenkit, vigyázzanak is rájuk.